Készítsük el a kitérő és metsző egyenesek házi feladatot. Először olvassuk el figyelmesen a feladatkiírást. Ábrázoljunk kitérő egyeneseket elől- és felülnézetükkel. Tehát a szokásos kétképsíkos ábrázolási rendszert kell használnunk. Az ábrázolt egyenesek legyenek a feladat kijelölésnek megfelelően egy dőlt vagy feszített általános egyenes, legyen az én általam kidolgozott verzió feszített, betűjelzése A, egy dőlt vagy feszített profilegyenes, a megfelelő oszlop szerint legyen dőlt, betűjelzése P, és a feladat kijelölésben található szám szerint, tehát itt az utolsó oszlopban található szám szerint 5 féle lehetséges esetből választhatunk különféle különleges helyzetű egyeneseket, például az elölnézet síkjával párhuzamos egyenest, vagy a felülnézet síkjával párhuzamos egyenest, esetleg mindkét nézet síkjával párhuzamos egyenest, vagy éppen az elölnézet síkjára merőleges egyenest, vagy a felülnézet síkjára merőleges egyenest. Ezután, illetve én a 2-es verziót fogom választani, felülnézet síkjával párhuzamos egyenest. Ezután vegyünk fel egy Q pontot, mely a fenti 3 egyenes közül egyikre sem illeszkedik. Jó. És tüntessük fel az egyenesek láthatóságát, hiszen kitérő egyeneseket ábrázoltunk. Ott mindig része a feladatnak a láthatóságvizsgálat. Végül szerkesszünk az egyenesekkel párhuzamos, páronként párhuzamos, Q ponton átmenő 60 mm hosszúságú egyenes szakaszokat úgy, hogy a Q pont felezze azokat. Tehát az egyeneseknek, az egyenes szakaszoknak a térben kell 60 mm hosszúnak lenni, nem a képüknek. Tehát a képeik valószínűleg rövidültek lesznek, a térben kell az eredeti egyenes szakaszoknak 60 mm hosszúnak lenni. Kezdjük el a munkát. Fel kell vennünk egy általános helyzetű egyenest, vagyis egy olyan egyenest, amelyik nem párhuzamos se a felülnézet síkjával, se az elölnézet síkjával, nem is merőleges egyik síkra sem, hanem csak valamilyen véletlenszerű helyzetben áll a térben, általános helyzetben. Méghozzá egy feszített helyzetű általános egyenest kell felvenni, ami azt jelenti, hogy kb. Így áll, mint ahogy én most a ceruzával modellezem. Ha egy feszített egyenes mentén haladok valamilyen irányban, például jobbra, akkor egyaránt távolodok az 1-es képsíktól is, és a 2-es képsíktól is. Ennek az az eredménye, hogy tükörkép jellegű lesz a két képe, ellentétes jellegű lesz a két képe az egyenesnek, tehát megrajzolom így a felülnézetét az egyenesnek, ez az A egyenes első képe, és a tényleges szöghelyzet teljesen mindegy, csak ellentétes jellegű legyen itt az A egyenes második képe, vagyis elölnézete. A két kép alapján rekonstruálni tudjuk, hogy hogyan áll az egyenes a térben, össze tudjuk vetni a felülnézettel, az elölnézettel, tehát megadtuk az egyenes helyzetét. A következő egyenes egy profilegyenes, ráadásul egy dőlt helyzetű profilegyenes. A profilegyenesek olyan egyenesek, amik a harmadik képsíkkal, az oldalnézet síkával párhuzamosak, tehát az X koordinátájuk, az oldalirányú elhelyezkedésre vonatkozó koordinátája a pontjainak állandó. Ezt a koordinátát elölnézetben is és felülnézetben is le kell tudni olvasni, tehát az egyenesnek, az ilyenfajta egyenesnek, a profilegyenesnek mindkét képe rendezőirányú. Így. Ebben most, hogy fölvettem a profilegyenest, most definiáltam a rajzunk rendezési irányát. Ez lesz a profilegyenes második képe, ez pedig a profilegyenes első képe. De ez még nem elegendő. Profilegyenesnél hiába rajzoltuk meg a két képet, elölnézetet és felülnézetet, abból még nem tudjuk rekonstruálni a profilegyenes térbeli helyzetét, nem tudjuk, hogy egyáltalán dőlt-e, vagy éppen feszített.
És egyáltalán a szöghelyzetet sem tudjuk, hogy mennyire meredek az egyenes. Tehát az egyértelmű ábrázoláshoz mindenképpen fel kell venni 2 pontot a profilegyenesen, és azonosítani kell ezt a 2 pontot. Mondjuk legyen ott egy pont, és itt egy másik pont elölnézetben, legyen itt egy pont felülnézetben, itt pedig egy másik pont. Nevezzük el ezt a magasabban levő pontot S pontnak. Itt az S pont elölnézete, és itt ez a pont, akkor legyen egy T pont. Dőlt helyzetű profilegyenest kell rajzolnom. A dőlt helyzet azt jelenti, hogy ha valamilyen irányban haladok az egyenes mentén, akkor az egyik képsíkhoz közelítek, míg a másik képsíktól távolodom. Tehát így néz ki egy dőlt helyzetű profilegyenes. Az S pontja van magasabban az elölnézet szerint, és akkor ezek szerint az S pontja van hátrébb, itt van az S pont felülnézete. A másik pont pedig a T pont. Dőlt helyzetű alakzatoknak egyező jellegű a 2 képe, S, T, S, T. A harmadik egyenes egy a felülnézet síkjával párhuzamos egyenes, tehát egy olyan egyenes, ami a felülnézettel az első képsíkkal párhuzamos, minden pontja azonos távolságra helyezkedik el az első képsíkhoz képest. Ezt a távolságot, az első képsíktól vett távolságot a második képsíkon, az elölnézeten lehet leolvasni, tehát ezt a konstans magassági méretet az elölnézeten látjuk. Az egyenes képe képsíktengely irányú, kicsit pongyolán fogalmazva vízszintes. Hiába nem rajzoltuk meg az X1-2 tengelyt, az irányát persze tudnánk, hiszen a rendezési irányra merőleges. Tehát fölveszem a rendezési irányt, és megrajzolom ennek a vízszintes helyzetű egyenesnek, a térben vízszintes helyzetű első képsíkkal párhuzamos egyenesnek a felülnézetét, és a feladott kijelölés rendelkezése szerint ezt R betűvel kell azonosítani. A vízszintességet betartottuk, most már a felülnézeten a tényleges helyzetét az egyenesnek szabadon megválaszthatjuk. Rajtunk múlik, legyen mondjuk ilyen. Ez lesz az R egyenes első képe, felülnézete. A feladatkiírás azt mondja, hogy kitérő egyeneseket kell felvenni. Én semmi intézkedést nem tettem annak érdekében, hogy ezek kitérőek legyenek. De ez rendjén is van, mert ahhoz kéne külön óvintézkedéseket bevezetnem, külön ügyelnem az egyenesek fölvételekor, hogy az egyenesek páronként esetleg metsződő helyzetűek legyenek, vagy éppen párhuzamosak. Ha csak véletlenszerűen bedobáljuk őket a térbe, mint ahogy most tettem, nagy valószínűséggel kitérő helyzetűek lesznek az egyenesek. Ha netán metsződnének, akkor az a láthatóság vizsgálatkor kiderülne. A következő lépés a láthatóság vizsgálat lesz.